lesznek, akik majd kinevetnek. Ti ne hallgassatok azokra. Olyanok ők, mint a cserepes urasági kastély gyermekei. Nevetik a durva orrú parasztot, mikor trágyás szekerén elindul, hogy kenyérré kovászolja a földet. És lesznek, akik elszörnyülködvén ilyesféléket beszélnek egymásnak. Miket össze nem fecseg ez az ember? Hisz ez bolond, zárjuk el hamar, lázas hitét lehűti majd a magányosság. Erre pedig csak azt mondhatom, az én akarásom nem bolondság, hanem tövig kalászos táblája a ti bennetek még csak csírázó búza szemeknek. Az én hitem a földnek melegsége, és miként a föld szétosztja melegét gyenge füveknek, rengeteg erdőknek egyaránt, az én hitemet úgy osztom szét közöttetek. Ti mégse hallgassatok a szörnyülködőkre, és megnevessétek őket. Mindannyian és egyformán testvéreim vagytok. Ti jók vagytok, mindannyian. Miért csinálnátok hát a rosszat? Néha úgy vagytok a rosszal, mint az ópiumot szívó a pipájával. Ameddig csak tart a mámor, gyönyörűséggel telik meg, aztán pedig írtózik önmagától is. Mert miért isztok pálinkát tej helyett? Hisz anyátok teje sose válik pálinkává. Ti jók vagytok, mindannyian, s fontoljátok meg, amit mondok. Nem sánta az, aki együtt lelkendezik a csúszkálókkal. Ne legyen bennetek kegyetlenség, és irgalmasság se legyen bennetek. Ha kegyetlenek vagytok, fiaitok is kegyetlenek lesznek. Ha valamely bokron tövisterem, sarjadékán is tövisterem, s elszaporodván tövestül kitépi és kemencére veti a gazda. Így szakajtja ki kövér földjéből az ártatlanul kegyetleneket, már csak szüléjük miatt is, s tűzre, háborúra veti az idő. Ne legyen bennetek kegyetlenség, és irgalmasság se legyen bennetek. Az irgalmasok irgalmasságra várnak, ti pedig éljetek úgy, és úgy tegyetek, hogy ne legyen szükségetek irgalomra, s ne legyen miért irgalmazni nektek. Előttetek egy ember ment el, s utánatok is jön egy ember. Néhányatoknak mégis fáj a járás, s fájnak a földes, iszapos tavak, hol a verítéket és az útporát le kell mosni a fáradt tagokról. Írtoznak tőlük, s tisztaságra vágynak, s tán alázattal fürödnének mindig kristályvérében a megváltóknak, de nékik az élet iszapos gödör. Boldogtalanság öblögeti őket, míg patyolatfehérré facsarodnak, mint a mosott ruha jó anyám kezében. Reszketnek a vizek iszapjától, és mégis, tisztátalanul semmi kedvük sincsen tovább menni. Ti boldogtalanok. Nem egyedül vagytok, előttetek egy ember ment el, és utánatok is jön egy ember. Nézzetek apró unokáitokra. Boldog örömmel élik a fogócskát, és nézzetek ősz nagyapáitokra. Boldog örömmel ballagnak ők is, miként azok a katonák, kik akár vesztett, akár nyert csaták után, békességet állító szívekkel fáradtan, de fütyörészve hazafele mennek. Isten országát hirdetem néktek. Szelíd lehelete megsimogat minket, és a börtönöket elsodorja. Fölméri örök eddigi szenvedésünk, fájdalmunk végtelen homoksivatagját. Hiába hullott verítékünkkel, könnyünkkel, vérünkkel, gondolatunkkal televényé forgatja majd, hogy víg erdők és komoly akadémiák hazatrallalázzák bujdosó kedvünket. Megbékélt nyáját a fegyvereknek nyugodt szavával gyárakba tereli. Az irigy gépek szerelemmel magasztalják, s arató kezeit alázattal nyalogatják a búzaföldek. Isten országát hirdetem néktek, aki eljön hozzánk, a földre, aki nagyobb ünnep nálunk, mert mindnyájunk ünnepe. Készüljünk rája illendőképpen. Igazi lelketek, melyet elzártatok, hogy benne szennyeződjék a robotban, vegyétek elő immáron, s öltsétek magatokra. Foltozzák be a nem törődömséget, és kössék maguk elé az asszonyok legtisztább anyaságukat,
Illatosítsák meg homlokukat és szakállukat a férfiak, ősi testvériségükkel, jó szándékaikkal, a gyerekek kezében virágok legyenek, és gondtalanságot adjatok nekik. Bölcs szívekkel örvendezzetek, és siessetek. Siessetek, mert alig, hogy méltón fölkészültünk, akit elűztek a hadnagyok, nyugodtan, biztosan, észrevétlenül, Isten országa hazatalál. Bölcs és vén könyvekben áll, hogy pór vagyunk. De én, aki a füvek beszédjét s a kométák dübörgését delelőtökre terelem, tudom, hogy nem csak pór vagyunk, pór és Isten pór vagyunk. Visszaholván a pór a pórral elkeveredik, visszahullván így keveredik el Istennel a lélek.